És jó lesz ez. És mi a szarnak mókult ide? Az a baj ezekkel a vonalazatokkal, hogy eleve szar az alulvezeték, de akkor még belemókul a barom kontár. És úgy már elég élet és tűzveszélyes. És nyugodtan tolja bele a mosogatógépet, az elektromos sütőt, a villanyboilert, a mikrót, a mosógépet, a hajszárítót, azt is, és főleg ugye egyszerre 40 ampert. Még az a szerencse, hogy mivel sokszor kiment már neki a viszti, ezért lomhát vesz bele, ugye, mert ez ilyen betekerő, és azt akkor meg van oldva, az bírja, ha vezeték meg szépen lomhán olvad meg ezek a poskötései. Ha mindjárt levágom az egészet. El nem tudom képzelni itt mit mókult, meg minek. Főleg minek. Szóval ezt annyira szeretem, hogy rámókulnak valamit valamire. Hova tegyelek? Szóval, hogy így nem akar lejönni. Jó, összeégett a szigetelő szalaggal. Itt volt az, ahol a konnektort úgy kötötte be. A fázist azt innét elvitte, erről azt itt megmókult a barom. Itt elvitte a fázist, ez egyébként minek? Én megjelöltem. Ez az előszoba egy világítása, hát ez talán kibírja, ez a 3 wattos LED, ami erre rá van kötve. Egy a bassza. Essenek le, mert ezen jó, ha látom, ez az, amelyik. Oké, és ezt itt, ezt rámókulta, így összesodorva, a nullát, meg a védőföldet, a védőföldre, nem is a nullára, a védőföldre. A védőföld volt a konnektorban, a nulla nem volt, csak fázis. Ez egy elég mókás dolog, hogyha elszakadt volna valahol a védőföld lefelé, akkor a másik berendezés felé indult volna el a terhelés, az áram, ugye fázisból. Mondjuk arról jön kifelé, hát amikor megfordul a periódus, akkor vissza, de most tök mindegy. Fázisban indul az áram át, hogy a fogyasztó visszament volna a nulla lukba, ami nem nulla luk, hanem ugye össze van kötve védőfölddel, a lakás védőföldjével. Aztán a lakás lefelé, hogyha megszakadna a védőföld, akkor mi történne? Akkor azonnal az összes létező védőföldre kikerült a fázis. Aztán úgy durván ennyi. Bármihez nyúlsz, meghalsz magyarul, és ebbe volt bedugva egy orosz hűtő. Zsír, csoda, hogy túlélte mindenki. Hát az ilyen mákos dolog, szerintem. Nézzük tovább. Ez itt a betáp. Csak azt kurvára nem értem, hogy minek hozott ide még 2 betápot, amiben nem jön semmi föl. Ezt ide el is tüntetjük ide le. Jó, meg ilyen kötések vannak. Ezt már szépen majd át kell húzkodni. Ja, ez meg a, amit mondtam, hogy az előszoba világításnak a kapcsolt vacska, és akkor itt jön egy nulla, egy fázis, ugye ez a nagyszobai konnektorok nullája, ez az előszobai világítás fázisa, ez a, mit írtam rá, valamit ráírtam, nagyszoba 2-3 konnektor, na ők egy pár, ők alkotnak egy párt, ezt az egyet lehetne külön biztosítékra tenni, kerjük. Az összes többi az mehet négyre, mert ez az egy kör, ami rajt van minden, arra rámehet nyugodtan az előszoba villany, és akkor itt volt egy olyan, hogy kis szobai nulla, figyelj, kis szobai nulla, meg volt még egy nulla, amit valahol felírtam, hogy micsoda, az is egy érdekes történet, ott meg talán a nagyszoba világításnak a nullája volt egyedül. Szóval azért ezek nem semmi dolgok, de ezeket a nullákat ezentúl úgy is összekötjük, meg amúgy is. Ugye, az be fog jönni abba a dobozba, 1, 2, 3 elmenő nulla van, és egy bejövő, az 4, a dobozban meg van 1, 2, 3, 4, 5, na ez a szerencse. Hogy itt még van nulla, de jó, nem, még nekünk innét még el kell vinni a nullát, az új rendszer felé is. Hú, de ezt mögé kéne már most tenni, hogy ne a doboz oldalából menjünk ki. Bár lehet, hogy direkt ez a doboz oldalából fog kimenni, látszom, hogy az a nagy áramú fogyasztóknak a
dolga, igen, és nem is fogom itt áthúzkodni sehol, hanem ezt hagyjuk. Jó, akkor így jön be, és így jönnek még ilyen frázisok, ugye, és ez van, itt mondtam, mi ez, szoba, valamelyik szobavillany, ja, mindegyik szobavillany az egyen van, de mivel az egyik szobavillany az ezen a földön a nullán van, a másik azon a nullán van, ezért ezt muszáj a közös egyesre kötni, ez egy biztosítékon lesz. Kis szoba nulla, az összes nulla az úgyis egyen lesz, ugye azzal nincs para, na hát akkor ezeket kell csak bekötni, nem lesz ez annyira bonyolult, mint amennyire látszik, és még annyi, hogy föl kéne jelölnem a dobozt ide, hogy hova akarom elkúrni. Úgy lesz, hogy ez a sok hó bele van, bejön a csúába. De jó, hogy ez itt felső kötéses volt, és inkább úgy is áll neki kézre, ugye. Na mindegy, fel akarom takarni. De egyébként mehetnénk máshova is, akár följebb. Aha, mert hát miért is ne, ugye, meg mehet. Fekve, de úgy minek, hanem így lesz ez fönn. Nagy ügy. Még mindig itt van a pókányulás. Még majdnem úgy is kijön, hogy a doboz ott meg ott. És akkor ott mondjuk bejövünk. De jó, bejöttünk. Csak én ezt fel is kell ám ezt húrni valakinek. Bejöttünk. Rendesebb tálkok. Ez nem bírja el akkor semmi. És ha itt fölül jöttél be, akkor ezt mégis fölülre fogjuk tenni. És alul meg elmegyünk. Átrakjuk vissza. Fölülmész be, ezek szerint a kis megszakítóba. Fura lesz, és alul megnéz el. De! Most csak egy kérdés, hogy hova lesz a doboz, de gondolom ide, ezt itt le kell vésni egy kicsit. És úgy lesz fönt. Most át kéne ezt jelölnöm. Azt nem tudom, mivel jelöljük át, mert a doboz annyit nem bír ki, hogy rányomjam a vezetékeket. És ott is, amott is, így lesz, jó? Meg tudom jelölni ezt a szart, vajon? Aha. Kéne egy rendes szerúza, mert ez mindig elfelik. Alakul, nem? Alakul. Helyre jobb.